Üdvözlök mindenkit, Necrokrim vagyok, és jöjjön a Wukong, és ezután is szeretném megköszönni mindenkinek a munkáját a klánba, aki beleadott a Wukongba. Egy ilyen méretű klánhoz képest elég gyorsan ki lett fejlesztve, és ugye én becsülettel kivártam, amíg kifejlesztettük a Wukongot, megvettem volna a platér is, de inkább úgy döntöttem, hogy kivárom, hogy is volt elég dolgom. Na, de térjünk rá a kis majomra. Ugye a Wukong az gyakorlatilag a kínai történet, a Journey to the West, vagy utazás a nyugatra, vagy hogy fordították ezt magyarra, már nem tudom, novellából ered, de ez az utazás a nyugatra amúgy csak annyit jelentett, hogy Indiába utazott a könyvnek az egyik főszereplője, és utána ugye a Majom király is a könyv egyik főszereplője, és amúgy elég érdekes története van neki is, ugye ő egy istennek született, de a többi isten nem ismerte előtt főistennek, ezért megkapta az istenek közöttől megkapta a lovász című munkát, és akkor egy idő után rájött, hogy ez egy nem egy teljes értékű munka az istenek között, és ő elment a születési helyére, ami ugye egy hegy volt, és ő ezt kikiáltotta a saját felség területének, és akkor megpróbálták őt megölni, de nem sikerült, és mindegy. Szóval érdekes maga a novella, érdekes a Majom királynak a története, és eléggé jó képességei is vannak, azt kell mondjam, és nagyon kellemes csalódás volt, azt is kell mondjam. Amit itt láthatok játék, az a Sortie Mission, utolsó része a Survivor, ami volt minap, persze, kivéve, hogyha ezt 2082-ben nézed, akkor nem a minap volt. Na, de a lényeg az, hogy egy Sortie Mission-on csináltam, ahol meg volt felezve az energia, és a modolásban nem tettem bele Rage nevű módot, ugye mit csinál a Rage, ha sebzik az életedet, feltölti az energiádat, és minél tankosabban próbáltam vele játszani, mert tisztában voltam vele, hogy a Majom király barátunknak van egy olyan képessége, ami megakadályozza, hogy meghaljon gyakorlatilag, és ebből itt látni fogjátok, addig a pontig mentem vele, amíg először elestem, és azért estem el, mert már kifogytam az energiából. De, ha benne lett volna a Rage nevű mód, akkor gyakorlatilag ez a karakter tényleg elpusztíthatatlan. Mert egyszerűen nagyon erős ebből a szempontból. Nos, beszéljünk a képességeiről egy kicsit. De itt is, amit látodjátok, tehát így egyenesen bele a golyókba, nem érdekel senkit, semmit, és tigrissel szépen mentem előre, és amíg van energiája ennek a karakternek, ez a karakter nem nagyon fog elesni. Emiatt egy kicsit szomorú is vagyok, meg nem is, azt kell mondjam, hogy az biztos, hogy el lehet vinni most már, van egy másik karakteres a Valkyron kívül, meg a Lokin kívül, amit el lehet vinni jó hosszú Survivorokra a Voidban, hogy kiformod azt a kedvenc Prime karakteren, amit el tudsz adni, vagy éppen meg tudsz építeni, és egy jó dolog abból a szempontból, hogy a kezdőknek is könnyen elérhető, viszont talán a Valkyr a kezdők számára még mindig egy jobb választás, mint a Wukong, mert azért a Wukongnak kellenek azok a jobb modok ahhoz, hogy egy igazán jó túlélő legyen, míg a Valkyrbe elég, ha beleraksz egy Vitality-t, és akkor boldog vár magától is, azt kell mondjam, de mindenképp ajánlatos, mert egy olyan karakter, amivel el lehet szórakozni. Hogy most szóló-e inkább, vagy csapatjátékos, azt kell mondjam, hogy inkább szóló, hiába van neki az ultimate képessége, ami képes nagyobb tömegeket is szabályozni, de attól függetlenül akkor is csak egy szóló karakter maradt, tehát nem az az igazi csapatjátékos, azt kell, hogy mondjam. Nos, térjünk rá a képességeire, ugyanis azok némelyik érdekes, némelyik rendben van, de azt kell, hogy mondjam, hogy úgy összességében nem rossz, viszont egy kulcsképessége van, és neki az a második igazán, amivel lehet számolni. Szóval az első képessége az az Iron Jab nevezetű valami. Alapból 800-at sebez, és erőmódok hatnak rá, mint az Intensify, és ki lehet húzni jó 1000 fölötti sebzésre, és az az igazság, hogy ez az 1000 fölötti sebzés ez nagyon-nagyon sokat jelent. Egyes Warframe-nek ennyit sebez az ultia kb.
Úgyhogy érdemes nem megfeledkezni róla, amikor hatalmas a baj, mert keveset fogyaszt, hogyha kihúzod effektivitásra, keveset fogyaszt és lehet spamelni, és akinek ezer, azt a mondat, hogy 1000 környékén van az élete, simán kinyírja, úgyhogy nem egy rossz képesség, egy 10 méteres hatótávja van, és van neki egy robbanási, nem robbanási rádiuszénél, mert lökés hullám rádiusz, amivel így ellöki az ellenfeleket, azokat, akiket nem öli meg. És hogyha nem is öli meg azt, akire egyenesen így ráirányított, ellöki a fenébe, szóval jó képesség, és jó, ha eszébe jut az embernek, amikor nagyon körülvesznek, és nem nagyon tud merre menekülni, tehát ez egy ilyen, voltak nekem ilyen helyzetém itt ebben a játékban, lehet észre is veszitek, amikor már így kevésre járt az energiám, körbevettek, ezért inkább egy kicsit így ellöktem őket, és akkor kiugráltam közöttük, hogy el tudjak menni feltölteni az energiámat. A kettes képesség ugye az, amivel hát igazán lehet számolni, az a neve, hogy Defy. Gyakorlatilag maximumon, tehát 75%-a feltölti az életedet éppen halál előtt. Tehát amikor meghalnál, úgy működik, mint egy life strike mod, paf, 75%-ot rádolgoz az életedre. Nem tudsz meghalni gyakorlatilag. És ráadásul, amikor a feltölti az életedet, kapsz egy 5 másodperces halhatatlanságot, tehát addig nem fog sebezni, nem fog tudni sebezni semmi. És ez egy hihetetlenül durva képesség a Warframe világán belül, azt kell, hogy mondjam. Nagyon OP, már szinte túl OP, tehát azt kell, hogy mondjam. Ha, most gondoljátok végig, ez a képesség folyamatában bekapcsolva a Rage nevű moddal, a Warframe-edbe már akkor nem tud elesni a karakter, de ha még csak így szórakozás kedvéért egy olyan kardot viszel, amiben van egy life strike, akkor mi állítja meg ezt a karaktert? Szóval azt kell, hogy mondjam, hogy ez a kettes képessége egy nagyon OP dolog, és ez az, ami segít neki igazán erős Warframe-é válni, mert hanem amúgy viszonylag gyorsan elesne. Tehát látni fogjátok, mielőtt elérünk a modolás részéhez a videóban, ott elesek, hát gyakorlatilag esélytelen. Mint mondjuk a legtöbb Warframe természetesen esélytelen, magas szinten egy-kettőt leszámítva, de a Wukong az most már, aki szintén lehet számítani egy magas szinten. Harmadik képesség az, ami azért sok bajtól megment, hogy tegyük fel, nincsen energiát, de éppen annyi van, hogy ellőd ezt a harmadik képességet, mert ez sem kerül ám sokba. És az igazság, hogy ez egy ilyen duration és effektivitás dolog, illetve, ja, hát mondhatni így, hogy duration effektivitás dolog, ugye mit csinál? Fölmegy a felhők közé, egyszer nézzétek meg a filmet, mert készült film is egyébként a Journey to the Westből, és úgy érdemes megnézni, hogy így tisztában legyen az ember a majom királya. És ugye felhőjárásnak hívják, hogy Cloudwalker, így járkál a felhőkbe, így felugrik a botjával a nagy, a felhő közé, és ott gyakorlatilag át tudja szelni a csatamezőt. Na most, a probléma az, hogy ennek időkorlátja van, illetve ez nem probléma, mert akkor legalább nem lehet vele trollkodni, hogy a többiek dolgoznak, addig te alszol, de mégis lehet vele trollkodni bizonyos szempontból. Nos, ugye felugrik a felhő közé, van ennek egy még ráadásul alapból egy 8 méteres rádiusza is, ez mindjárt rátérek, hogy miért jó. És ugye, hogyha felugrasz a felhők közé, át tudod szelni a csatamezőt, addig, ameddig nem egy falba ütközöl igazából, és ez a 8 méteres rádiusz pedig arra való, hogy ilyen megvakítja az ellenfelet gyakorlatilag, és amikor lejössz, megnyitja őket finisher, tehát így kivégzése megnyitja az ellenfeleket, tehát egy ilyen nagy ködi végigmegy, miközben ott te sétálsz a pályán, és akire rámész, az gyakorlatilag megnyitja finisher-es, ugye egy ütéssel ki tud végezni. Nem rossz ez például, ugye a magasabb szintű bombardok ellen, nem kell vele killódjál fél órát, amíg levágod a karddal, mert meghalni úgyse halnál meg, hogyha be van kapcsolva a kettes képesség. A probléma az, hogyha ugye időtartama van, ami oké, de hogyha minél több méter teszel meg, annál több energiát fog fogyasztani. Tehát minden 2,5 méteren
egy energiát fog levonni. Nem sok, de azért vigyázni kell vele, hogy mennyit utazol gyakorlatilag, és érdemes úgy használni, hogy így elmenekülésre, tehát nagy a gáz, nincsen rage modod, érted? Nincs lifestrike-od, nincs semmi, amivel túlélnéd, és akkor éppen megnyomod a hármast, és felugrik a felhőbe, és megállsz egy helybe, akkor nem fogy a semmi energiát, csak az idő megy. Szólsz a társaknak, vagy jönnek a társak, az lemészárolnak ott mindenkit, vagy ha éppen ott vagy te, akkor hármas föl, hármas le, finisherre megnyitva az ellenfél, és ki tud nyitni hármas föl, hármas le, és szépen lassan megszabadulhatsz a bajtól. Ha netán nincsenek olyan módjaid, amivel ezt a karaktert tahatatlaná tudnád tenni a kettes képesség miatt. Na most. Ez a negyedik képesség, ez egy jó cucc, látványos, megvannak a maga furcsaságai, azt mondom, hogy ez egy olyan képesség, ez a Primal Fury, hogy ha szórakozni támad kedved, akkor szórakozzál című történet, mert úgy nem rossz. És végül is állandó ultiban mászkálhatsz a Rage mód miatt, állandó kettes bekapcsolva, és hatékony, igazán hatékony gyilkológép tudsz lenni. Na most, alapból 250-es seb ez az ultia, ugye melee damage végül is, szóval 250 elég soknak számít ebből szempontból, de hatnak rá erőmódok, ezért ki lehet húzni. Még jobban, nekem olyan 300 akármennyi körül van, de nem is ez a lényege, hanem beleszámítanak a melee fegyverednek a hogy is mondjam, a kombónak, a melee fegyver kombóidnak az értékei. Tehát ha van nálad egy olyan fegyver, aminek van, mit tudom, be van rakva egy stance maz, nálam most dual kama volt, csak nem az volt a primary fegyverem. Ha van nálam egy olyan fegyver, mit tudom, egy skindó valami, és az a primary fegyvered, és megcsinálod a melee kombókat, akkor gyakorlatilag ezek így felszámolódnak az ultiba. És elég, emiatt eléggé erős lesz a Wukong. Tehát ráadásul a modok is beleszámítanak gyakorlatilag, tehát például mint a Steel Charge, tehát az ilyen modok, a Berserker, ezek is, tehát az elementál modok is beleszámolnak, és a fizikai modok is beleszámolnak, mint a... hogy hívják? Sose használom igazából. Tehát a lényeg az, hogy a Slash, Puncture, Damage értékek is beleszámolnak, és az elementál sebzések is, mint a korrozív virál, stb. Ezek is beleszámítanak. A Fury Berserker, tehát minden mód, amit gyakorlatilag, majdhogy nem minden értékes mód, amit beleraksz a kardodba, az fel fog számolódni az ultival. Szóval az ulti a végére eléggé erős fog maradni, és tényleg egészen a végletekig lehet majd bírni a Wukonggal. Amíg van energiája a Wukong, az tényleg elpusztíthatatlan lesz. Nos, Wukong modolását tekintve, ez egy nulla formás modolás, annak ellenére is, hogy benne van a Prime Continuity és a Prime Flow, meg lehet oldani. Akinek pedig nincs meg ez a két mod, no para, mert mint mondtam, ugye a sorti küldetésen is gyakorlatilag meg volt felezve az energia, így aztán egy sima flow-val, sima continuity-val is kijön a dolog lényege. Na de most, hogy nekem itt van egy prime continuity, ezért megengedtem magamnak egy kicsit magasabb energiaköltséget, mondjuk így, de az effektivitást azért megtartottam egy viszonylagos magasságban, mert úgy gondolom, hogy mert miért ne igazából, szóval megtehettem volna azt, hogy kihúzom maximális effektivitásra, vagy stb., de úgy éreztem, hogy a Wukongnak erre nincs szüksége, úgyhogy ezeket a modokat találtam megfelelőnek benne, és a Sorty Missionon ugye nem is volt berakva a Rage mod, hogyha sebzik az életemben, növekedjen az energia, igazából ki akartam próbálni, hogy milyen szinten képes tolni magát, ugye, és amikor ott elestem ott a végén, az már az volt, amikor ugye teljesen kifogyott az energia, szóval még akár Rage mód nélkül is, ha van energiát, ha mindig föl tudsz venni energiát, akkor
a bukok gyakorlatilag egy elpusztíthatatlan frame lesz. Minden esetre egy kellemes csalódás volt. Jó, jó frame, és jó, hogy könnyen elérhető kezdőjátékosok számára is. Viszont, hogy össze kell hasonlítani a Valkürrel, akkor a Valkür még mindig egy jobb választás is kezdőnek. Addig legalábbis, ameddig ki nem, meg nem szerzi ezeket a főbb modokat, mint a Flow Continuity és stb., hogy mondjuk meg tudja építeni a Wukongot olyan szinten, amilyen szintre szeretné. Nos, ennyi lett volna, köszönöm a figyelmet, sziasztok!